Bizonyára a kedves nézők is elképedhetnek azon, hogy egy olyan kijelentéssel indítom mai tandemadásunkat, hogy az ókori vallások visszatérhetnek, újra élethetnek a modern korban. Hogy vajon milyen jellegű vallásokról beszélünk ebben az esetben, és mi lehet ennek a jelenségnek az oka, arról majd vendégem dr. T. Szabó Csaba, az STL Vallástudományi Tanszék adjunktusa fog majd beszámolni. Köszöntelek a stúdióban. Köszönöm szépen a meghívást. Adódik a kérdés elsőként is, hogyha ókori vallásokról beszélünk, lehet jó lenne, hogy tisztázzuk azt, hogy valójában milyen vallásokat említhetünk meg itt ebben az esetben, még mielőtt belemennénk abba, hogy olyan mi lehet az oka ezeknek az úgynevezett újraéledéseknek, vagy pedig úgymond megint ilyen nagyon egyszerű módon fogalmazzak így kultúrába bekerülésnek. Az ókor alatt, ugye ezzel kell kezdeni, mi is az ókor, tehát ókor alatt hagyományosan a római birodalom bukása előtti korszakot éltjük, vagy egyesek szerint a kereszténység ugye államvallássá történő nyilvánítása 395-ben, a 4. század végén. Ez volt egy olyan fordulópont, amely az ókornak hát a hanyatlását vagy ugye végét jelentette. Rengeteg fajta kronológia van ugye ezen a téren. Most ókori vallások alatt viszont nem csak a római birodalomban lévő vallásokat értjük, tehát a görög világhoz kötődő vallási hagyományokat, a hellenisztikus világ vallásait, tehát a úgynevezett mediterrán ókori vallásokat, de az ókor öröksége például a hinduizmus is, mint ókori vallás, amely ugye hát köztudott a mai napig is velünk van, és több 100 millió tagja van, tehát az ókori vallások alatt valójában ma is élő és nagyon is népszerű vallásokról is beszélünk, de ókori vallásnak, politeista, több isten hívő vallásnak nyoma volt ugye az észak-afrikai régióban, az ókori Egyiptomban, Észak-Afrika különböző részén, a mai Tunézia, Algéria területén, de ókori vallásoknak szoktuk nevezni a régi maja és mezoamerikai, illetve dél-amerikai úgynevezett prekolumbiánus vallásokat is, tehát a spanyolok és más hódítók megérkezése előtt azért Közép- és Dél-Amerikának is voltak politeista, több isten hívő úgynevezett ókori vallásai, de ugyanígy a Távol-Keleten is, illetve az úgynevezett természeti vallások Afrikában, Szibériában, Észak-Amerikában, tehát ezek is az ókornak a hagyományai, amelynek azért vannak ma is még nyomai, tehát ezt nagyon nehéz elválasztani, hogy mit nevezünk ókori vallásoknak, nem feltétlenül kell kihalt vallásokról beszélnünk, hisz nagyon sok ókori vallás, mint említettem, a hinduizmus, bizonyos természeti vallások, ezek mai napig is velünk vannak. Milyen tényezők járulnak ahhoz hozzá, hogy ezek visszatérnek? Gondolok itt például akár szociológiai szempontokra, ezen kívül a hitvilágnak az áttranszformálódására, vagy bármilyen olyan világot minket érintő tényezőre, ami befolyásolhatja azt, hogy miben, mikben, kiben vagy kikben hiszünk. Most, ha az ókori vallásoknak azon részével foglalkozunk, amely hát hivatalosan már nincs mondjuk úgy vallásgyakorlata, tehát nagyon leegyszerűsítve kihalt ókori vallásnak nevezzük őket, mert itt ez egy nagyon fontos megkülönböztetés, mint mondtam, rengeteg ókori vallás van, amely mai napig velünk van. Ugye a hinduizmus itt a legfontosabb, amely politeista, több istenhívő vallás, és az ókorból maradt ránk, és hát tudjuk, hogy India egyik fő vallási csoportja, de hogyha a kihaltnak mondott ókori vallásokat nézzük, akkor azok feléledése már a reneszánsz korban elindul, akkor viszont még a reneszánsz korban, tehát a 15-16. században egy nagyon szűk értelmiségi csoport az, aki mondjuk úgy érdeklődik, vagy újra felfedezi ezeket a hagyományokat, elsősorban irodalmi, ókori, görög, latin, később ugye más irodalmi források újraolvasásával rácsodálkoznak arra, amit persze addig is tudtak, mondjuk ugye a keresztény apologéták, a keresztény forrásokból tudták nagyon jól, hogy létezik több isten hit az ókorban, de olyan forrásokra fordítására kerül sor a reneszánsz korban, amely jóval nagyobb információ mennyiséget fog a felszínre hozni, és hát addig egy szűk intellektuális értelmiségi réteg lesz az, aki mondjuk úgy érdekelni fog az ókori vallás. Itt ki kell emelni például egy érdekes személyt, a Firenzei Platonista Akadémia alapítójának mondjuk a szellemi előfutárát, egy Platón nevű filozófust, aki
hát bizánci tanulmányokból, Bizánc, Konstantinápolyból indul ki, és neki volt egy olyan javaslata Európának egy ilyen bonyolult történeti, politikai kontextusában, amikor ugye fenyegette Bizáncot, és hát tudjuk, hogy meg is hódítja Bizáncot a török, és ugye az iszlám vallás megjelenése gyakorlatilag belép ekkor Európa történelmébe, és maga a kereszténység, az akkori nyugati katolicizmus, hát recseg-ropog, ugye ez még a reformáció előtti időszak, és ez a szerző, Gemisztosz Pletón, ő valamilyen számunkra ismeretlen okok miatt az ókori hellenisztikus politeista vallásokat szerette volna két nagy monoteista hagyomány közzé tenni, és hát egy halála után kiadott könyvében tudjuk azt, hogy ő komolyan gondolta és tervezte, hogy hellenisztikus politeizmust fog népszerűsíteni a mediterrán világban, tehát sem a Jézus, sem Mohamed tanai számára nem voltak szimpatikusak, hanem az ókori politeizmus gondolta, hogy az lesz a megoldás ennek a fortyogó és hát új politikai konfliktusok elé nézve Európának. De hát ez az eset tanulmány, ez mondjuk úgy egy ilyen egy fecske nem csinál nyarat kategória, tehát ő egyedül maradt ezzel az ötlettel, míg a kortársai és barátai is hát egy ilyen extrém gondolatnak vélték, de az igazi nagy hullám az a 19. században indul, amikor ugye két fontos jelenség mondjuk úgy ad egy nagy löketet ennek az újraéledésnek, ahogy mondtad, ennek a hát kíváncsiságnak, és az egyik az ókori kultúrák régészeti kutatása, tehát elindul az egyiptológia, mint tudományág, elindul az asszíriológia, a hetiták kutatása, tehát a mediterrán világot elkezdik kutatni, megjelenik az orientalisztika, Közép-Ázsia és a Távol-Kelet felfedezése. A másik pedig a nemzetek ébredése, ez a két jelenség, amely hát egymástól függetlenül, de azért sok pontban összekapcsolódva fejlődik, és nagyon sok nép fölfedezi, hogy a területén, ahol élnek, hát nem csak a görög, római és nem csak keresztény hagyományok, monoteista hagyományok vannak, hanem az előtti politeista hagyományok is, például a kelták vallása, a germánok vallása, az északi úgynevezett norsz, ugye ez edda hagyományok, kelta hagyományok Írországban, Walesben és máshol, tehát ezeknek az újrafelfedezése a 18-19. században a nacionalista mozgalmakkal, a nemzeti ébredéssel együtt megy, és ezek a csoportok valahol a nemzeti identitás, kollektív identitás kialakításában nagyon nagy szerepet fognak jelenteni. És míg ugye a legtöbb esetben ez az ókori politeista hagyományok csak egyféle ilyen dekoratív elem a nemzeti mitoszokban és a nemzeti identitásban, de lesznek olyan csoportok, például Angliában már 1717-ben druidák újraalkotják a hagyományaikat, tehát druida papok jelennek meg Angliában. Ugye a druidák azok a kelta hagyományból ismert papság, tehát már a 18. század elején léteznek ilyen új pogány mozgalmak, de az igazi reneszánsza ennek az a 19. század, ahol egyre több ilyen pár száz, vagy sokszor pár ezer fős csoport megjelenik, és őket nevezzük modern vagy új pogányoknak, mert hogy gyakorlatilag nincs egy kontinuitás az ókori hagyományok között, tehát ugye több száz év szünet van a vallásgyakorlat között, de nagyon sok elemet pont az ókor tudomány kutatásaiból ők átvesznek, tehát ismerik a modern szakirodalmat, használják a ókor tudomány szakirodalmát, de azért nagyon sok, főleg a liturgikus elemek, a tárgyak használata ezekben az új vallásgyakorlatban, az fikcióra épül, tehát van egy erős fiktív irodalmi eleme vagy része is ennek. Tehát ez egy izgalmas vallástudományi kérdés, és ezt ugye ma már nagyon sokan kutatják, hogy hogyan jönnek létre és hogyan építik fel mondjuk ugye a liturgiájukat ezek a csoportok, mert nagyon-nagyon kevés forrás marad, főleg a vallásgyakorlat mondjuk hétköznapi elemeiről, hogy mit csináltak, hogyan áldoztak, és mivel nincs kontinuitás a két hagyomány között, ezért a vallásgyakorlatuk is nagyon radikálisan eltér. Például azért az európai újpogányságnak egy jelentős része nem használ állatáldozatot, vagy nem jelenik meg az állatáldozat. Nagyon sok csoport a természet tiszteletét mondjuk úgy jobban becsüli, mint az ókoriak, ahol azért ez nem volt feltétlenül egy kritérium, vagy nem volt különösebb jelentősége. Tehát például az állatáldozat az egyik nagy különbség sok új pogány és ókori pogány mozgalom között.
Míg máshol ugye, tehát nem csak egy ilyen kulturális, vallási igényként jelenik meg, hanem ugye nemzeti nacionalista igények között. Például a galloknál, vagy a franciáknál az úgynevezett gallománia, a gallvallásnak, a ókori, ugye rómaiak előtti galloknak a felélesztése, vallási hagyománynak a felélesztése, ami hát valahol a francia nacionalizmus egyik alapköve volt a 19. század végétől, de ugyanide sorolhatjuk a németeknél a germánománia kategóriáját, amelynek hát tudjuk, hogy a második világháború előtt, a két világháború közötti időszakban politikai dimenziója is volt. Tehát a náci Németországban az új pogány mozgalom az egy kvázi államvallássá nőtt, vagy hát egy sokkal nagyobb szerepe lett. Ennek egyszerű oka az volt, hogy a fasiszta német politikai rezsim számos jelentős tagja újpogány hívő. Tehát, hogy egy nagyon fontos és sajátosság ez Európában. Míg más nacionalista vagy szélső jobboldali mozgalmak a második világháború előtt az újpogányságot kifejezetten eltolták, vagy üldözték, például Magyarországon, vagy akár Olaszországban is ez a jelenség nem volt ennyire erős, bár jelen van, de nem ilyen erős, tehát a hivatalos állami vallás az a keresztény monoteista hagyományokra fog épülni, míg ugye a Németország az egy nagyon izgalmas példa ilyen szempontból, hogy ott a szélső jobboldali mozgalom társul egy újpogány mozgalommal. Adódik akkor az a kérdés, hogy jelen modernkori társadalmunkban ez az ókori vallásokhoz való visszatekintés, nem is nevezhetném vágyódásnak, mert nyilván csak az írásos feljegyzések alapján főként az, amiből ugye tudunk tájékozódni. Ettől függetlenül nevezhetjük ezt egyfajta új jellegű identitásképzésnek, vagy a régihez való visszanyúlásnak, vagy a régi identitásunk, amit ismerünk, tegyük fel, és ahogy akkoriban látta az emberiség a világot, ahhoz nyúlunk vissza, vagy valójában már itt valami egyediség képződik, ami úgymond megkülönbözteti azt a modernkori embert, aki ebben hisz, attól, amiben úgymond eddig hittünk az új világnak a monoteista vallásaival. Inkább a második kategória, ezért is sokan újraélesztett vagy újra alkotott hagyományoknak nevezik. Ugye Eric Hobsbawm történésznek van ez a kifejezés, hogy újraalkotott hagyomány, mert ugye mivel ezek a vallások a legtöbb esetben ugye olyan kihalt vallásokról beszélünk, ahol több száz év hiátus van, tehát nem tudunk mondjuk Jupiternek áldozó emberekről a középkorban, vagy Mitrász hívőkről a középkorban. Természetesen ezeknek az isteneknek, a görög-római istenvilágnak például az emlékezete az soha nem tűnt el. Tehát az ott van a középkorban is. Van néhány érdekes középkori freskó és szobor például, ahol azért megjelennek pogány ókori istenek is, illetve hát ott vannak az irodalmi források Szent Ágostontól kezdve, akár Akinói Szent Tamásig, akik azért tudták, hogy a rómaiak hányféle és milyen fajta isteneket imádtak, tehát hogy az emlékezet az isteneknek nem halt ki, de a vallásgyakorlat az teljesen kihalt, szentélyeiket ugye lerombolták, újraalkották, újra használták. Tehát, hogy a liturgikus része, a vallás gyakorlati része ezeknek az új pogány mozgalmaknak, az egy teljesen új, ezért ezeket a mozgalmakat modern társadalmi jelenségekként kell értelmezni. Viszont ahogy mondtad, van egy nagyon erős identitásképző, a 19. században megjelent különböző társadalmi problémákra egyféle reflexió válasz, vagy a 20. századiakra, mert ott aztán a 20. században fog igazán mondjuk úgy globális jelenség lenni az új pogány mozgalmak, és hát ezek mind modern problémák. Tehát az, hogy miért jelenik meg egy ilyen kultusz, az nem csak az ókor iránti romantikus érdeklődés, vagy tudományos érdeklődésnek a következménye, hanem kortárs modern problémákra való válaszreakció. És hát ilyen probléma valóban az intézményesült monoteista vallásba vetett hát bizalomvesztés, vagy egyféle újfajta spirituális igény, például a teozófiai mozgalom, amely ugye Blavatsky, Madame Blavatskynak a mondjuk találmánya vagy mozgalma, az rengeteg pogány ókori hagyományt egyesít. Hellenisztikus, orfikus, egyiptomi, úgynevezett hermetikus hagyományokat, de van néhány keleti buddhista, hinduista elem is, tehát ez egy ilyen szinkretista mozgalmak általában, de nem egy ilyen szintiszta ókori hagyományt akarnak újraalkotni,
Vannak persze erre példák, hogy a druidizmus azért az egy nagyon erősen kelta, az új kelták, azok nagyon erősen egy helyi mozgalomként értelmezendő, és ilyen lokális identitáshoz köthető, míg mások, például a teozófia, az egy nagyon globális új pogány mozgalom, ami viszont egy globális válaszként jelenik meg. Tehát ugyanígy az ősmagyar hitben hívők, vagy az ősmagyar hitet újraalkotók, ők is egy nagyon lokális hagyományt alkotnak, az, hogy elképzelik, hogy ugye, hogy nézett ki Géza előtt a magyarok hite, ugye Géza fejedelem előtt, tehát hogy az egy lokális válasz, annak nem sok köze van mondjuk a globális problémákhoz, de rengeteg ilyen mozgalom van, ami vagy helyi problémákra ad választ, vagy ugye az a céljuk, hogy akkor ugye ezt a globalizációnak a hátrányait vagy problémáit próbálják áthidalni. Ha már problémák, akkor talán arról is mindenképp érdemes lenne beszéljünk, hogy hogyan tudják kezelni azok az emberek, akik például észlelik, akár ugye, mint a kutatókról is beszélünk, hogy ezek a vallások bizonyos körökben újra megjelennek, esetleg felerősödnek, vagy ahogy ugye, amint az adásunk elején is fogalmaztam, újjáélednek, és egyrészt pedig ott van ugye az a csoport, aki ezeket aktívan gyakorolja, vagy hisz benne, hogy a modernkori társadalomnak ez a fajta irányzat milyen próbatételeket, milyen problémákat tud okozni, tehát mivel kell mind a kettő oldalnak megküzdenie, talán így is fogalmazhatnék. Igen, tehát legtöbb esetben ezek kicsi mozgalmak. A 19.-20. században létrejött újpogány mozgalmak, azok pár száz embert jelentettek. Nagyon kevés az a mozgalom, amely több ezer vagy akár több tízezer főt feltételez, bár erre is most már vannak példák, ugye már említett angliai druidizmus, annak ugye most már lassan több mint 300 éves múltja van, ugye 1717 óta léteznek, az egészen nagy mozgalomnak mondható, bár itt azért meg kell különböztetni, hogy ki a valódi tevékeny tagja ezeknek, és kik azok, akik mondjuk úgy érdeklődnek ez iránt, de mondjuk nem gyakorolják napi szinten. Tehát itt is, ahogy a nagy egyházakban, a nagy intézményesült egyházakban van hétköznapi rendszeres vallásgyakorló, is vannak a úgynevezett kulturális keresztények, úgy ezekben az újpogány mozgalmakban is vannak, akik ezt nagyon komolyan veszik, és ténylegesen ugye, aktív tagjai ezeknek, míg mások inkább egyféle ilyen kulturális kötődéssel figyelik ezeket a mozgalmakat. Most ugye a belső szemlélő, a gyakorló szemszögéből, ha nézzük, akkor nagyon sokáig ezeknek a legitimizációja volt gond. Tehát ugye általában olyan országokban, főleg ahol a keresztény egyházak dominánsan kötöttek a politikai erőkhöz, és egyféle kvázi államvallás volt mondjuk a katolicizmus vagy az ortodox egyház például, ott ezek az újpogány mozgalmak egy szubkultúraként tudtak csak létezni, és hát sokszor ma is csak úgy tudnak mozogni, mert ha nem is üldözik jogilag őket hivatalosan, de hát mondjuk úgy ideológiai konfliktusba kerülnek ugye a monoteizmussal, mert hát itt olyan alapvető vallástörténeti traumákat hoznak a felszínre, amely ugye elvileg 1600 éve megszűnt, mint gond létezni Európában legalábbis. Itt fontos megjegyezni, hogy ezt most csak Európáról beszélünk, mert azért monoteizmusnak és politeizmusnak a kettős jelenléte például Indiában az egy nagyon régi történet, tehát az iszlám megjelenése Indiában az ugye 8. században már jelen van, de ugyanakkor ott vannak a politeista hinduk is, tehát azoknak az együttléte az jóval bonyolultabb. De Európában politeisták, azok gyakorlatilag a lettek és a litvánok, akik ugye a legkésőbb keresztelkednek meg ugye a magyarok a 11. században, azt követően az elmúlt 1000 évben nincs politeizmus. Na most ezeknek a feléledése vagy megjelenése egyáltalán, még a kis csoportokról is beszélünk, úgy a politikai hatalomnak, mint az intézményesült keresztény hatalomnak, hát nem is gondolt, de egy ideológiai feszültséget okozott, és nagyon sokszor ugye, tehát ezeket vagy üldözik, vagy ilyen szubkultúrába nyomják. Ugye a másik oldalról tehát pedig az intézményesült vallások kérdése, hogy hogyan viszonyulnak, meg hogy az államhatalom. Nagyon kevés az az eset, vagy az ismert eset, ahol például betiltják ezeket a mozgalmakat, ez általában akkor fordulhat elő olyan jellegű politeista vagy újpogány mozgalmaknál, ami sérti a többi vallási csoport, vagy akár az egyének, hát vagy életét, vagy mondjuk szabad vallásgyakorlatát. Tehát vannak természetesen egészen extrém vallási mozgalmak,
nagyon ritka esetben, de ezeket be kell tiltani, mert hogy ugye a szekuláris társadalmi jogokkal szembe mennek. De ezek tényleg a legritkább esetek. Általában ugye ezek békés, vagy hát a másik csoportot nem zavaró mozgalmak, tehát mondhatni a vallási pluralizmus alkotmányos keretei között tudnak működni, és az államnak ezt kell valahogy fölismerni. Abban az esetben vannak gondok, mondom, az ortodox egyházakban, Európa keleti felén főleg, ahol azért az ortodox egyház és az állam nagyon szorosan együtt van. Például az új szlávoknál, lengyeleknél, ukránoknál, oroszoknál az új szláv mozgalmak azért még mindig nagyon szubkultúrához tartoznak, mert hát az ortodox egyház az dominánsan hát ezt ugye bűnnek és egy szubkulturális jelenségként tudja csak értelmezni. Hamarosan ki fogunk arra is térni, hogy ezeket a vallási gyakorlatokat, vagy vallási tanításokat hogyan lehet összeegyeztetni a modernkori társadalom értékrendjével, vagy pedig értékítéletével. Ezen kívül a politikai dinamikára is mindenképp ki kell majd egy kicsit térjünk. Menjünk egy rövid reklámra. Köszönöm szépen az eddigi válaszaidat. Köszönöm. És a kedves nézőknek is üzenem, hogy a témák adottak, tartsanak velünk a reklám után is. Ugye a Jack-o'-lantern, ugye így nevezik angolul magát ezt a töklámpát. Érdekes lehet, aki úgy mondjuk szeret olvasni, mert egy tényleg kivételes emberi pálya és pályafutás, meg tanmese a kitartásról. Tehát... Ezek a hírek eddig is velünk voltak, vagy ez hasonló megfigyelések és álhírek. Valójában nincs ok nagyobb ufólásra, mint egyébként. Melyik a kettő közül a nehezebb, az embert tanítani, vagy a kutyát tanítani? Hát az embert, nyilván az embert, mert mi sokkal árnyaltabbak vagyunk. A kutyára azt szoktam mondani, hogy nála vagy fekete, vagy fehér valami. Azért a kutya intelligenciája 3-4 éves gyermekéhez hasonló. Sokan azon a véleményen vannak, és talán én is hajlok e felé, hogy ezt osszam, hogy például a gyerekeknek az első 3 életévükben mozgóképpen nem is nagyon kellene, hogy találkozzanak. Azt gondolom, hogy minden gyermeket, attól függetlenül, hogy sajátos nevelési igényű vagy nem, egyénileg kellene differenciálni, amit a tananyagok és különböző törvényi hozások nem nagyon engednek meg. Úgyhogy ilyen szempontból a versek olvasása, a verstanulás, versmondás terápiás értékkel is bírhat, és tényleg nagyon sokszor segíthet nehéz helyzetekben. Ha megkapja azt a tervezet, hogy ezt a házat kell felépíteni, egy funkcionális analfabéta, hogy fogja felépíteni ezt a házat? Mint a következőre behozott, tehát Attila szívesen állít valótlan dolgokat itt rendszeresen, de a következőre behozom. A múltban a csőcseréket azt mindig a szélső jobb adta. A mindiget, azt nyilván a rendszerváltás óta értem én. Annál visszább Korponyi Ernő kollégán kívül azt emlékezete senkinek nem ér a kötődésem, tehát szerintem ott a sikernek a receptjét azt valahol német Szilárd konyhájába, a madárteljes pacal környékén kell megtalálni. Hát szerintem ez kétirányú dolog, lehet, hogy már hamarabb kellett volna. Nagyon sok termék még olcsóbb lett, mint ástopp alatt. De ne legyenek tévképzeteink ez sehol. Tehát, hogy se Magyarországon, se Németországban, se Franciaországban, se Amerikában. Nehéz elhinni, amit mondanak, mert a valóságot nem tükrözi. Még a reklám előtti percekben ígértem önöknek, hogy beszélni fogunk ezeknek az ókori vallásoknak a modernkori társadalomban kifejtett értékítéletéről, ezen kívül a különböző ütközési pontokról, hogy miként tud egy ókori vallásbéli tanítás a mai modernkori társadalom értékrendjével találkozni, és természetesen ki fogunk térni a politikai dinamikára gyakorolt hatásokra is. Amint említettem, vendégem a stúdióban dr. T. Szabó Csaba, és akkor talán ezen 2 témakör közül kezdjük elsőként is azzal, hogy ezek az értékrendek miként tudnak találkozni az ókori vallások által kínált lehetőségekkel. Pont ebben a témában jelent meg nemrég egy kötet. Maurizio Bettini, olasz vallástörténész, valláskutató írt erről a témáról, hogy
hogy ezeknek az ókori politeista vallásoknak az újraalkotása, modern válfajai milyen hagyatékot, milyen üzenetet hordoznak, mennyire mondjuk élhető, mennyire alkalmazható ez a 21. században. Mire kell ez, mondhatni, ugye leegyszerűsítve a kérdést. És hát ő például kihangsúlyozza azt, hogy ugye nagyon sokáig Európában, évszázadokon át Európában ugye egy monoteista keresztény hagyomány dominálta a közbeszédet, a törvénykezés, a morális iránytűt a keresztény hagyományok adták, és onnantól kezdve a reneszánszban például fölfedezik a klasszikus görög-római irodalmat, például ugye Homérosznak az eposzait, Hésiodosz munkáit és Ovidius, Vergilius munkáit, ott ugye hemzsegnek ókori istenektől, de már a reneszánsz korban olvassák ezt, és nem csak egy-két ember, hanem a nyomtatás révén egyre többen, ezrek és százezrek fogják Európában olvasni ugye ezeket a munkákat, később pedig, mint tudjuk, ugye kötelező olvasmányok lesznek. Tehát, hogy ez egy nagy, mondjuk úgy mentális törést jelentett már a reneszánsz korban, hogy most már nem csak a Szentírás tanításait hallja mondjuk úgy az átlag európai ember, hanem ott az iskolában pogányistenek százai hemzsegnek ugye az irodalomban. Tehát, hogy eznek mondjuk úgy a tudása a politeizmusnak, az már árnyalta a képet, és ugye hát ennek a hatását azért érzékelhetjük a 18.-19. századtól kezdve, hogy nyitottabbá, kíváncsibbá tette az európai gondolkodókat más kultúrák felfedezésekor, tehát nem volt feltétlenül idegen és nem volt olyan radikálisan más az ő mondjuk mentális térképükön, mondjuk az új amerikai, az 16. században felfedezett amerikai kultúrák, mert azért valahogy itt próbálták összehasonlítani a görög-római hagyományokkal, vagy ugyanígy Közép-Ázsia, India felfedezése, később ugye más afrikai népek felfedezésekor látjuk azt, hogy a korai 18-19. századi etnográfusok sokszor a görög-római világhoz hasonlítják ezeknek az antropológiai elemzésekben az új világokat, tehát hogy segített ezeknek a kutatóknak is, de az átlagembernek is, hogy a világot a görög-római kultúrán keresztül mondjuk jobban megértse. Sokkal nehezebb volt például egy japánnak megérteni a monoteizmust, ugye ezért is a Xaveri Szent Ferencet rögtön ugye keresztre feszítik a japánok, mert hát számukra a monoteizmus és egy kereszten vérző embernek az imádata az felfoghatatlan volt. Tehát Japánban ez egy értelmezhetetlen, lefordíthatatlan vallási hagyomány. Ezért ott nehezebb volt a monoteizmushoz viszonyulni, mint nekünk, akiknek van egy ilyen görög-római, mondjuk úgy kulturális alapunk. Tehát ez volt az egyik ilyen, hogy nyitottabbá, talán egy kicsit, ha nem is toleránsabbá, de érdeklődőbbé szemléletünkben egy kicsit flexibilissé tett az európaiakat az, hogy nekünk elválaszthatatlan a keresztény hagyományoktól a görög-római hagyomány, ami egy politeista hagyomány. Zeus és társai, Jupiter és társai, a kelta istenek, az Edda hagyománya, ugye, ugye az északi mitológiában, és ugye a helyi vallási pogány hagyományok, akár a magyar ős vallás, de ugye a románoknál a dákok vallása, a gallok vallása a franciáknál, tehát hogy ezeknek az irodalmi, mondjuk úgy beszivárgása kultúrába, az velünk van évszázadok óta, és ez segített az európaiakat, hogy egy kicsit a világot másképp, vagy nyitottabban lássák. Úgyhogy én azt hiszem, hogy a politeizmusnak, ha más nincs, akkor ez mindenképp egy olyan hagyománya, amely a vallási pluralizmusban segít, hogy a vallási pluralizmust úgy igazán megértsük, és árnyalta ezt a nagyon egysíkú, monoteista világképet. Ez kevésbé érzékelhető, mint mondtam, az iszlámban például. Persze iszlám teológusok nagyon is tisztában vannak azzal, hogy az iszlám mikor létrejön, mint vallás, ugye Mohamed mikor megalapítja ezt a mozgalmat, az valójában az arab politeista világra vagy azt is beemeli, ugye maga a Kába kő, az egy politeista szentély, egy több isten hitű szentélynek az egyik fontos eleme volt. Tehát csak hogy ezt a tudást, a politeista arab hagyományokat teljesen, hát mondjuk úgy eltitkolják, vagy nem beszélnek róla. Tehát nem épült be annyira a kultúrájukba a politeizmusnak az öröksége, mint mondjuk a keresztények esetén. Tehát, hogy ez egy izgalmas dolog, hogy úgy gondolom, hogy Európát, hogy hát nem véletlenül akár
A nagy úgynevezett Európa kutatók, akik Európának egyféle ilyen közös identitást próbálnak keresni, általában ez az elem, a görög-római hagyományok, a görög-római kultúra, mint közös örökség, az megjelenik. Csak általában a görög-római kulturális hagyományok alatt épületeket szoktunk, ugye, hát mindenhol van egy római amfiteátrum, ugye Aquincumban is van, meg Rómában is, meg Polában is, meg a francia, meg a spanyol városokban is római épületek vannak, tehát akkor ez a közös hagyomány. De nem csak római épületek és fibulák és római tárgyakkal van tele Európa múzeuma, hanem vallási hagyományokkal is. Tehát Zeus, Jupiter, Héra, Afrodité, Artemis, Diana, stb. Ezt mindenki érti. Egy francia is, egy spanyol is, egy magyar is, egy román is, egy angol is, mert hogy ez mindenhol ott vannak. Minden múzeumban ott vannak ezek az isteneknek a szobrai. A freskóinkon, ugye bármilyen barokk palotába megyünk, Bécstől Pestig, Ljubljanától Prágáig, újraalkotott római és görög istenek köszönnek ránk az épületekről. Mert hogy ez az európaiságnak egy ilyen öröksége, hogyha nem is hittek ezek az emberek ezekben az istenekben, de kulturálisan olyan mélyen beleívódott a társadalomba, hogy a politeizmus valójában, ha nem másképp, akkor ilyen tárgyi hagyományaiba velünk élt mindvégig. És ez nincs azért máshol így. Tehát én úgy gondolom, hogy a politeizmusnak egy ilyen kulturális öröksége az egy erény, az egy fontos adalék Európának a mentális toleranciájához, a kulturális toleranciának az egyik eleme. És ugyanígy hát azért azt láthatjuk, hogy Indiában például, mondjuk most a kortárs India nem a legjobb példa sajnos erre, mert az elmúlt években, vagy egy-két évtizedben azért romlott a helyzet, elég radikális mozgalmak indultak el, de jobb időkben India volt mindig az a hely, ahol ugye van politeizmus, ugye a hinduizmus, mint több isten hívő ókori vallás, ami ma is velünk van, de ott van az iszlám, ott van több 10 millió keresztény, egy kis buddhista csoport is ott van, oda költözött a Dalai Láma ugye most már, tehát hogy egy olyan vallási pluralizmus létezik Indiában, amely általában mindig ilyen példája volt annak, hogy na ez az igazi vallási pluralizmus, amikor nem csak több monoteista vallási mozgalom van jelen, mert az nem igazán pluralizmus a vallásnak az ilyen tág értelmezésében, ha van egy görög katolikus, egy római katolikus, egy református, egy evangélikus, ezek mind keresztény monoteisták. Tehát alapvetően a gyökerük, az igazi alapjuk az ugyanaz. Az igazi vallási pluralizmus az, amikor radikálisan más vallások, politeisták, istenhívők, természeti istenekbe hívők, vagy ugye mint a buddhizmus, ahol egyáltalán még Isten fogalom is alig ha van. Tehát, hogy olyan igazi vallási pluralizmus az nagyon kevés helyen fordult elő. Tehát India mindig a mintapéldája volt ennek, hogy na ott az igazi vallási pluralizmus. Hát sajnos mondom, a politikai okoknál fogva India nem a legjobb példa erre, mert ott a hindu fundamentalizmus az egy új irányt vett, de ugye már akkor a politikai vonalra rátérve, hát sajnos India pont emiatt egy mintapéldája ennek, hogy a politeizmus is tud politikai dimenziókba át ugrani. Bocsánat, hogy szabadba vágok, jelenkori politikai dimenziókba is át tud vágni? Tehát én gondolok itt most például arra, hogy jelenkori politikai üzenetekre is tud például valamilyen ellenreakciót vagy reakciót kiváltani, és nem feltétlen csak Indiára gondolok ebben az esetben, nyilván általánosíthatunk is bármely olyan kicsinke közösségeket is, akik nyilván ugye megfogalmaznak bizonyos gondolatokat, vagy vannak ilyen általános elgondolásaik ezeknek a közösségeknek arra, hogy mik a fő politikai irányzatok az adott országokban. Igen, tehát ahogy már említettem, a 30-as években ugye Németország volt az egyik ilyen példa, ahol az ógermán vallás, és hát inkább egy ilyen ezoterikus irányzata az új pogányságnak szint kvázi állami dimenziókra hágott. Ugye a náci Németország vezetőinek több tagja egy ilyen ezoterikus ópogányságnak a gyakorlója is, és hát hívője volt, tehát nem keresztény alapokon állt az állam. A másik pedig, amire említett új pogány mozgalmak, nagyon sokszor szélső jobboldali mozgalmakkal társulnak. Ez akár az ősmagyar hívőkre is igaz lehet. Nem kell persze általánosítani, nem mondom, hogy minden ősmagyar vallásban hívő az most a szélső jobbnak tagja, vagy nem feltétlenül kell ez politikai mozgalmakkal, de hogy ideológiai vagy értékrendbeli dimenziók vannak ennek.
India, ez ugye már említettem, egy másik ilyen példa, ahol a hinduizmus, mint politeista vallás, annak politikai dimenziói lettek sajnos, tehát egy nagyon erős fundamentalista, más vallásokat kirekesztő, monoteistákat üldöző, vagy hát azokat megbélyegző mozgalommá vált. Tehát, hogy ez átcsaphat valóban vallási intoleranciába is, vagy ugye radikalizmusba, tehát hogy ennek megvannak a példái, ugye hogy a monoteizmusban is ugye vannak fanatikus és radikális mozgalmak, ugye az iszlámban, mint a kereszténységben voltak, vagy hát vannak, tehát hogy a politeizmus is lehet radikális, politeizmus is lehet politikai, kevesebb és nehezebben megfogható dimenziója van, hogy nagyon kevés tagja van ennek mondjuk Európában vagy a nyugaton, de ott, ahol ugye azért több százmillió politeista van, mint ugye India, ott az elég komoly hát negatív hatása is lehetnek ennek. Felmerülhet-e az a jövőben például, hogy egy ilyen, hát talán fogalmazhatok úgy, hogy egy nagy restart, egy újraindító gombot lenyomva például egyre többen áttérnek, akár így csalódottság miatt is ezekről a mai modernkori monoteista vallásokról. Azért mondom, hogy modernkori, nyilván évezredekre nyúl vissza a kereszténység is, de ettől függetlenül tekintjük azt, hogy ma azért a jelentős számú keresztényről, iszlámról beszélhetünk, muszlimokról beszélhetünk, és nyilván nagyon sokan tekintik ennek ugye a pozitívumait is, meg a negatív hozadékait is. Elképzelhető-e az valamikor is a jövőben például, hogy az ember így valahogy, mintha visszatérne az úgymond kezdetekhez, és egyre inkább megjelennének akár Európa szerte is például ezek a több istenhitű vallások, vagy a természeti istenségekben hívők száma növekedhet például? Ugye, jelenleg 8 milliárd ember él a Földön, legalábbis ez az utolsó statisztika, ennek a fele sem monoteista. Tehát ez már egy olyan szám, ami azt hiszem érdekes adat. Tehát ugye a keresztények, a muszlim hívők, ugye és hát a judaizmus, a zsidóság, ami hát a legkisebb, de és egyben a legrégebbi monoteista hagyomány, ezek összszáma az ilyen, ha jól tudom, 3-4 milliárdra tehető, vagy valahol ott a 4 milliárd körül mozog. Tehát ez már azt jelenti, hogy akkor még van legalább 3-4 milliárd, aki vagy nem hisz, tehát ugye ateista, tehát ez is egy ugye nagy kategória, aki a nem hívők száma, vagy másban hisz. Ez lehet ugye politeista hagyomány, ez lehet ugye taoista, buddhista, sintoista hagyományok, vagyis a távol-kelet nagy vallási filozófiai hagyományai, ahol mondja, vannak istenek a taoizmusban is, például több isten is megjelenik a kínai taoista hagyományokban, de nem nagy szerepük van. Tehát az ég istene, a Jáde császár, az inkább egy ilyen történeti elem ott abban a taoista hagyományban, ott az egy morális hagyomány, egy olyan morális iránytű, egy tanácsokat és aforizmákat tartalmazó hitrendszer, ahol az isteneknek kevesebb a szerepe. Ugyanígy a buddhizmusban is. Vannak ugyan istenek Buddha történetében, de a Buddha életének vannak olyan szakaszai, ahol megjelennek isteni lények, de már marginális szerepben. És pont a távol-keleti vallások nagy új hulláma az, ugye Európában rengeteg olyan kereszténységből kivándorolt, vagy a kereszténységnek hátat fordított ember van már, akik nem az ateizmus fele mennek, nagyon sokan ugye nem a nem hívők táborát fogják gyarapítani, hanem ők azért továbbra is valamilyen vallási, spirituális irányzat felé fognak haladni, és ez vagy a távol-keleti hagyományokra épül, vagy a távol-keleti hagyományokat újraalkotó, új, modern, spirituális mozgalmak, és ezek egy jelentős része, hogy mondtad, ilyen a természettel harmóniában lévő, a természeti erőket tisztelő, vagy szellemekről, vagyis néha istenekről is beszélnek. Tehát, hogy egy csomó olyan új vallási mozgalom már most megjelent, főleg Nyugat-Európában, ahol ugye a kereszténység hatalmas számban veszíti a tagjait, viszont nagyon sokan ezek közül az emberek közül nem az ateizmust választják, mert valahogy nekik úgy érzik, hogy lelki fogódzó kell, van egy olyan lelki vallási igény, és általában az ilyen spirituális mozgalmak felé hajlanak, aminek egy jelentős része politeista hagyományokra épül. Tehát ugye nem tudjuk, hogy mit hoz a jövő. Ha megnézzük a sci-fi filmeket például, amely ugye azért néha nagyon sok sci-fi, ugye science fiction filmben azért megjelenik a vallás. Például az alapítvány, Asimov híres alapítványában is nagyon erősen jelen van a vallás.
Ugye van egy másik sorozat is, például a Farkas gyermekei, ahol ugyancsak egy ilyen új mitraikus mozgalomra épül. Tehát van a science fictionnek mondjuk úgy ötletei arra, hogy hogyan néz ki majd a jövő vallás, amikor az ember ugye túlhaladja a Földünket, és akár ugye csillag vagy galaktikus dimenziókra törünk, de ugye a vallás az mindig is jelen lesz. Tehát a vallástudománynak, meg a kognitív tudományoknak is ez az álláspontja most, hogy a vallás az egy olyan emberi igény, vagy olyan életforma, amely mindig velünk lesz, csak az valóban az esély megvan arra, hogy lehet nem monoteisták leszünk, hanem politeisták leszünk. És aztán ugye egy külön kategória még, egy nagyon kis csoport, amelyről hát a tanszékünkön is volt már ugye előadás, illetve Povedák István az, aki magyar szakirodalomban foglalkozik ezzel, az úgynevezett UFO vallások. És az UFO vallások azok jelenleg is, hát rengeteg van belőlük, főleg az Egyesült Államokban, olyan emberek, több ezer fős kis egyházak, akik abban hisznek, hogy nem vagyunk egyedül a világegyetemben, hanem olyan tőlünk jóval fejlettebb, jóval intelligensebb lények, akiknek olyan tulajdonságaik vannak, amelyeket az ókoriak hát ugye isteni dimenziókkal azonosítottak. Ugye ha a Kardashev skálát nézzük, akkor Kardashev ugye asztrofizikus, szovjet asztrofizikus volt, ő kategorizálta a lehetséges élőlényeket a világegyetemben, hogy ha létezik élet a Földön kívül, akkor matematikailag esély van arra, hogy olyan élőlények is léteznek, akik például több csillagot is tudnak már ugye uralni, tehát nem csak bolygót, nem csak a saját bolygójukat uralják, hanem ugye csillagközi energiákat is képesek, így van, és hogy hát ezek számunkra olyan dimenziókat jelentenek, mint az ókori istenek. Hát fel se lehet fogni, hogy azok a lények, akik ugye több csillagot képesek irányítani, azok milyen erővel rendelkeznek, ugye, tehát az UFO filmekből ugye ezeket szoktuk látni, és van, aki ezekben hisz ma is. Tehát, hogy rengeteg irányvonal látszik kibontakozni, és itt ugye mi most már azért a 21. században, 2024-ben nem csak pár száz és pár ezer fős tömegekről beszélünk, hanem hát Izlandon például az újpogányok száma ilyen 5 és 10% közé tehető, tehát vannak országok, ahol ez már tényleg több tízezres tömeget jelent, az Egyesült Államokban is több százezren vannak újpogány mozgalmakban, tehát hogy nem tudni, mit hoz a jövő, kutatónak az a dolga, hogy ezt figyelje, elemezze, értelmezze, a figyelmeztető jeleket esetleg továbbadja, úgyhogy mi ezt csináljuk. Nyilvánvalóan, ahogy te is fogalmaztál, úgymond valamiben mindig hisz az ember, valamiben hinni kell, hogy most ezek a természeti istenségek, a monoteista vallások követése, vagy az úgynevezett valamisták, ami nálatok szintén egy ilyen új keletű, de ám bár hasznos kifejezés. Egyébként talán erről egy másik adást is megérne arról, hogy arról beszélgessünk, hogy mit jelent valamistának lenni. Minden esetre szokták mondani ugye, hogy hinni kell, hinni szükséges. Köszönöm szépen, hogy elfogadtad a meghívásunkat, és hogy egy kicsit betekintést adtál abba, hogy itt hogy érnek össze ezek az évezredek, úgymond egészen napjainkig is. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen a meghívást. És a kedves nézőknek is köszönöm szépen, hogy ebben a tandemadásban is velünk tartottak. Tartsanak velünk a legközelebbi adásokban is, viszontlátásra!